mai videóban. Én Ár vagyok, és a mai videóban rádiószni fogok. Látjátok, én már egy kicsit régebb óta játszom, már 47 leveles vagyok. És nem is utalta a szót, akkor kezdjük el egy végémet, amit a fegyvereimről kell tudni, ugye az assault rifle, mindennek ez megvan a bow, a crossbow, az RPG és a shotgun, így fegyverekként. Akkor megvan a handgun, a shorty, a spray, és még akartam mutatni, hogy az Uzi, de arra már nem volt idő. Ja, na, mindjárt indul a game. Addig kérlek szépen nyomjatok azt a like-ot, a feliratkozás gombot. És egy érdekes tény, hogy van egy barátom, Martin MC, akinek szintén van egy YouTube csatornája, és arra kérlek titeket, hogy iratkozzatok fel rá. Jó? Mert most sorsolást indított, és a nyeremények között ott szerepel a Skin Case 3, ami egy nagyon jó... Mit tudom oda? Ez a jump pad. Ma szereztem meg a jump padet, és még nem tudom kezelni. De a shotgun viszont annál inkább tudom kezelni. Úgyhogy, ja. Amit látjátok a csatornámat, csak 2 feliratkozóm van. Arra szeretnélek kérni, iratkozzatok fel, nagyon 100 feliratkozóra. Még akkor is, hogyha nem fog beválni. Ja. Előzőt is felvettem már 2 videót, de azokat azért nem tartottam meg, mert rossz volt a hanganyag. Elterezik. Gondolhattam volna. Mindegy, akkor én meg crossbowzni fogok. Hogy? De én nem tudok Jaj, ezt miért kellett elmondanom nektek? Azt fogjátok hinni, hogy béna vagyok. De amúgy nem vagyok béna. Nem tudok backstabelni. Kapott egy szép adagot. Mi van, Pista? Gyere, adok egy tányér lecsút. Úgy! Nehogy már. Ez tuti csalik. Csalik az emberünk. Csalik. Úgy! Hát, én nagyon béna vagyok. Jó, nem vagyok béna, mert eljutottam level 47-ig. Ráadásul. De az, hogy backstabbel tudnak engem ölni, az... Jó, megvan. Nyugi. Van még esélyünk. Még csak 4-3 van. Mivel ez az első videó, ezért ez most egy... Istenem, egy nagyon rövid videó lesz. Mindegy. A gránát is megvan. Ja. Hát ez inkább ez lenne, jó? Mindegy. Meg a jump padet ma szereztem meg. Úgyhogy, ja. Srácok, még egy pont belefér. Ja. Hát, jó, azért most nem költök előtt kulcsot, hogy egy egyes streaket visszaszerezzek. De mondjuk, ha egy 40-es win streak lenne, akkor azt nyilván kifizetném. Mondjuk azt nyilván nem lenne. De ez még csak egy kulcsba kerül.
egy olyan taktika, hogyha ketten játszotok, és az ellenfél valamire... ez most nem vált be, akkor nem is mondom végig. Miért gránátot hoztam? Nem tudom, hány leveles a csávó, azt nem néztem. 1! Ja, bocsánat. Hát akkor... Szerintem az a Bimmer, nem? Egyszer már elbíztam magamat, hogy legalább is valami. Lehet, hogy ez csak egy kis akja. De attól függetlenül az első kört azt könnyen le tudtam hozni. Sima. Kicsit amúgy nehezebb ez a pálya, én nem ehhez vagyok hozzászokva, mert játékaim nagy részét arénában játszom. De itt se vagyok rossz, azért bevallhatjuk. De mondjuk egy level 1-es ellen nem nehéz nyerni. Úgyhogy ennyi van, fogunk azok. Vagyis most. Csak hogy legyen egy kicsit. Mert hogy én assault rifle-lel nem vagyok olyan jó. Nem vagyok olyan jó semmilyen fegyverrel. Társaim. De... Látjátok, knockout loadoutot hozok. De ezt most nem fogom hagyni. Hát ez easy game volt.